Sikeres vállalkozó és író, Európa egyik legnépszerűbb trénere, a könyvei bestsellerek Európában. 3 gyerek édesapja. Út az anyagi függetlenséghez című könyvéből több mint 10 millió példány fogyott el. Guidófalvi Attilával több éve ismerik egymást, és többször dolgoztak együtt. Rolf Kipp pedig személyes jó barátja. Azt vallja, a legnagyobb pozitív változások a kemény időkben érkeznek. 16 évesen kivándorolt az Amerikai Egyesült Államokba, Kaliforniában járta ki a középiskolát. Egyetemi tanulmányait a San Franciscói Egyetemen végezte el, és Kölnben jogtudományt tanult. Mexikóban egy kis kereskedelmi céget vezetett, ami sajnos gyorsan fizetésképtelenné vált. Így 26 évesen mélypontra jutott, de nem adta fel. Elkezdett szemináriumokra járni, tanult az előadóktól és azoktól, akik vele együtt oda jártak. Ezek az élmények megváltoztatták a mentalitását, és elkezdett gazdagként gondolkodni. Hittel és kitartó munkával 4 éven belül nem csak az adósságaitól szabadult meg, hanem anyagi függetlenné, jó módúvá vált. Feltett szándéka, hogy mindenkinek megtanítsa, hogyan éljen úgy, hogy anyagilag függetlenné tudjon válni, még több szabadidővel rendelkezzen, és még boldogabb legyen. Az előadásai megváltoztatták sokak életét, szavaival csodákra képes. Biztos vagyok benne, hogy ezt most is be fogja nekünk itt bizonyítani. 2 könyvet tartok a kezemben, az egyik Út az anyagi függetlenséghez, a másik pedig Money, pénz, így keresd a pénzt. Fontos dolog az, Rex mindig elmondja, a forever ereje a szeretet ereje. De nem szabad elfelejteni, hogy mi most azért jöttünk össze, hogy megtanuljunk pénzt keresni. Mindnyájunk életében az anyagi függetlenség nagyon-nagyon-nagyon fontos dolog. Én olvastam már ezeket a könyveket, nagyon sok könyvet olvastam a most következő írótól, de tudjátok, hogy az élő szó, az élő előadás mindig meghatározó az embernek az életében. Rendkívül jó érzést tölt el, hiszen közel 3-4 évvel ezelőtt Antáliában a Go Diamond szemináriumon, életem első Go Diamond szemináriumán volt lehetőségem meghallgatni a következő előadót 2 napon keresztül. Életem egyik legmeghatározóbb előadása volt, amit hallgattam. Perceken keresztül nem tudtam megszólalni az előadása után, és ebből az érzésből és ebből a tudásból már a tegnapi nap bőven meríthettünk, de ne raboljuk az időt, hiszen hatalmas nagy és hihetetlen eredményeket produkáló előadás következik most. Mr. Bodo Schäfer! Jó reggelt kívánok! Good morning! Are you having fun? Jól érezzük magunkat? Who has fun? Ki érzi jól magát? And who has a lot of fun? És ki érzi nagyon jól magát? I like to see you laugh. Azért szeretem látni, a mosolyogtok. You know, when we laugh, Mert amikor mosolygunk, nevetünk, we are much more successful in business akkor too. talán sokkal sikeresebbek vagyunk az üzletben is. We're much more successful in our love life. Talán a szerelmi életünkben is. We're much more successful with our friends. Barátaink között, a barátságainkban. Now, while you're all smiling, Miközben mindenki mosolyog. who gave a promise yesterday? Ki volt az, aki ígéretet tett tegnap? And who did not do it? És ki nem tett ígéretet tegnap? Honestly, who did not do it? Őszintén. I'm going to get you today. Azért még jövök majd. Számíthattok rám. Only if you're convinced. De csak akkor, hogyha vállaljátok. But I would like to do my best. De tényleg, hogyha megengedik, Because I feel it's so important. a legtöbbet szeretném kihozni ebből az egészből, mert nagyon fontosnak tartom. You see, the great philosopher Immanuel Kant, A neves filozófus Immanuel Kant, he used to say, when I was a small boy, aki azt mondta, hogy amikor én kicsi fiú voltam, and I came és to a creek, elértem egy apró kis and I patakocskához, didn't dare to jump over, nem mertem átugrani rajta. I would just take my head and throw it over. Fogtam a sapkám, és azt dobtam át And keresztbe then I had to rajta. go after it. Aztán utána ugrottam a sapkának. And he said, Azt and mondta. when I was grown up, Aztán man, fölnőttem, ember lettem, I would do the same thing. ugyanezt tettem. I would throw my words ahead, Szavakat dobtam előre. a promise,
egy ígéretet, and I had to follow. és azt követtem. It's a big secret in life. Ez egy nagy titok talán az életben, Please always, if you like the picture, always remember it. hogyha képekben If szerettek you think gondolkodni, you are in a emlékezzetek, hard situation, hogyha nehéz helyzetben vagytok, raise your standards. emeljétek föl a szintet Give a magatoknak. promise. Tegyétek fel a lécet Throw it magatra, ahead, és tegyetek ígéretet, which dobjátok át means a tell kalapot. everybody about your promise. Tudassátok mindenkivel, hogy ígéretet tettetek, And then follow it. és aztán utána menjetek And do you utána. remember how to follow it? Ugye emlékszünk arra, hogy mik a lépések. The daily method of operation, the 10 Ugye az a beans. daily method of operation, a napi Maybe you say működési it's mód. 5 beans. I don't know. Azaz, emlékszünk az 5 darab But borsóra. have something you do every single day. Legyen valami az életetekben, amit minden It's- áldott nap csináltok. That's the secret of success. Mert ez a Every single day. siker kulcsa. Minden nap If you legyen talk to valami, the amit great csináltok. entrepreneurs, they all have a daily method of Nagy operation. vállalkozókkal Every beszéltek, single day. mindenkinek van ilyen napi működési módja. Sometimes I ask them. Néha megkérdezem tőlük, I say, hey, hey man, figyelj, you are so rich. annyira hihetetlenül gazdag vagy. Why the hell the DMO? Mi a The francért daily kell method neked of még operation. mindig ez a napi működési mód? You know what they tell me? És mit mondanak nekem erre? Because I love what I do. Mert imádom, amit csinálok. It's because Mert- they love it. Mert imádják, You amit know how you csinálnak. can tell if someone loves it? És honnan lehet látni, hogy imádja, amit csinál? Mosolyog. They smile. Mosoly van az arcán. That's why I like to see you smiling. Ezért szeretem látni, hogyha mosoly van az arcotokon. Now we've talked about the first element of a high income, which is giving a promise. Ugye beszéltünk arról, hogy a magas jövedelmek mi az első eleme, ez And pedig there's az two more ígéret. elements. Még Let's talk about them today. 2 van, ami kell, és ezekről fogunk ma beszélni. The second element is A full második a responsibility. teljes felelősségvállalás. Full responsibility. Teljes felelősségvállalás. And there's 2 words in English inside this responsibility. Ugye ebben az angol szóban, a responsibility szóban And 2 that's elem van. the ability to respond. Az első a to respond, tehát We reagálni, have to have the ability to és respond az to a ability situation. race, az ability-ből van a képesség a reagálásra. I have seen in my universe there's 2 kinds of people. Ugye azt tapasztaltam meg az életemben, hogy 2 ember létezik. I call them ducks and eagles. Én úgy kategorizálom őket, hogy a kacsák, meg a sasok. Ducks, they're scared creatures. A kacsák azok olyan félősek. See, they just swim on the lake. Úgy el vannak ott a tavacskába, And they eat luszkálnak. whatever they can get. Aztán amit látnak, azért azt megeszik. And when they have a problem, Aztán, ha problémájuk van, they go quack, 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 quack. nem kell szinkronizálni. Which means they go for excuses. Viszont amikor hápognak, azok And a then there's kifogások. eagles. És aztán vannak a sasok, Eagles can fly to the highest mountains, akik a can lehető reach legmagasabb bérceket the elérik. highest successes, A lehető legnagyobb sikerekre but they have jutnak. to pay a price. Azonban árat is fizetnek érte. You see, Mert they have to fight for their food. meg kell harcolniuk a táplálékért. But sometimes when you see the eagle, Néha azonban, amikor látjuk azt a sast, he seems to be doing nothing, and úgy he's tűnik, mintha still semmit sem on the csinálna. sky. Mint hogyha egyetlen egy helyben állna valahol fönn az égen. That's when you sometimes look at very rich people, Ugyanaz van, mint amikor gazdag emberekre pillantunk, at your leaders, a vezetőinkre, Mikos, Attila, Miklósra, Attilára, Rolf. Rolfra. And then you think, hey, they're doing nothing, but És they aztán are arra doing azt something. látjuk, hogy mintha semmit sem csinálnának. And what they're doing Pedig is amit csinálnak, they understand responsibility. hogy értik és vállalják a See, felelősség I kérdését. was jogging years ago with a friend. Egy barátommal kocogtam évekkel ezelőtt. 8 o'clock, we were meeting. Reggel 8-kor volt a randi, I was there. én ott voltam, He was not. ő nem. Do you know people are always late? Az emberek Who knows késnek people always állandóan. late? Ki az, aki késik állandóan? Yes. No such people exist who are No. late. No. Not here. Nem, hát itt nem legalábbis, nem? And you see, the funny thing is, És they're mi a- not only late, mi a they humoros? always have an excuse. Nem csak az, hogy késnek, hanem ráadásul mindig van egy sztoriuk, hogy miért. So my friend came late, Van ez a barátom, késve jön oda. and he said, Bodo, let me tell you Azt what mondja, happened. Bodó, hadd mondjam el, mi történt, nem hiszed el. And you know,
on the lake, in the background, I hear the ducks. Háttérbe, meg egy tavon hallom, hogy a kacsák hápognak, miközben a barátom beszél. So he was giving me excuse, and the ducks go quack, quack, Dőlnek a quack. kifogások belőle, a kacsák meg aláfestő zene. So eventually I said, you know what, És my mondom friend? neki, drága barátom, tudod mit? Quack, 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 quack. You see, we can either use the energy to find solutions, Mert az energiánkból vagy megoldásokat like the találunk, eagle, pont úgy, mint ahogy a sas. or to find Vagy pedig- excuses like a duck. Keressük a kifogásokat, mint a kacsa. I was flying to Atlanta one day, Atlantába repültem egyszer, and I came to the hotel, szálloda, and I had a fax reservation egy for faxot, the hotel. egy faxon kaptam meg a foglalást a I szállodába. go to the reception, Oda megyek a recepcióhoz, and there comes a receptionist who was a duck. jön egy hölgy, a recepciós, aki egyébként a kacsák nemzetségét How do I know képviselte. she was a duck? Honnan tudtam, hogy kacsa volt a hölgy? By the way they walk. Mert ugye járni is tud a kacsa. Looks at my reservation, Nézi a foglalást, looks in the computer with the long fingernails, you know, elmerül a jó hosszú körmeivel, kikeresgéli a számítógépből, and says, és azt mondja, we're sorry, there's no room, sajnálom, szoba nincs. and goes away. És elmegy. And I was a bit perplexed. Hát egy kicsit voltam csak You know, long meglepődve. flight, I was looking for my hotel Hosszú room, út, már alig nice vártam sleep, az ágyat, nem so I aludtam. was standing there. Ott állok. And then after a while she comes back, Idő múlva jön vissza, looks at my reservation megint again, nézi a and said, foglalásomat. you're still here? Hát, hogy még mindig itt van? I said, yes, I want to sleep here, so I Hát have tudja, to stay. itt tervezek aludni, úgyhogy maradnom is kell ehhez. She says, hey, Azt I mondja told nekem, you there's no room. Megmondtam, nincs szobánk. I said, but I have a De reservation. könyörgöm, foglalásom She van. said, but I can't pull a room out of my De rent. értse meg, hogy nem tudok a zsebemből előrántani magának egy szobát. You know when a conversation is not bringing you anywhere? Amikor látjuk, hogy sehova nem tart egy beszélgetés, So I said, please bring me someone else. akkor azt mondjuk, hogy legyen szíves szólni valaki másnak. And off she goes. to a door. Elkacsázik a hölgy. I said, don't go there. Mondom, arra ne menjen. You know why? Tudja, miért ne menjen arra? Ducks always go to the next duck. Mert a kacsák mindig kacsát keresnek Behind that információért. door, Az ajtó mögött, there would be a duck pond, surely. a back office-ban biztos, hogy egy kacsa And ül. she would just come back with another duck. És egy újabb kacsával megerősítve So I jönne said, don't go vissza. there. Ezért mondom, ne menjen már oda, könyörgöm. Bring me an eagle. I Hozzon said. nekem egy sast. A what? Egy mit? Someone who is Valakit- looking for solutions. I Valaki, said. aki megoldásokat keres. Oh, she said, him. Nézd rám, azt mondja, várjon. You see, these people are known. Azért tudják, hogy kik And ezek. she comes back, and this guy was really Jön an vissza eagle. valakivel, egy He looks sassal at- az oldalán, He looks at my nézi a papíromat, fax, looks in the computer, megint a and he számítógép. says, this lady is right, we A absolutely hölgynek fully igaza booked. van, valóban sajnos tele van a I can szálloda. only apologize, and here's what I can Elnézést do kérek, for de a you. következőt tudom tenni önért. See, eagles can do Mert a something. sasok tesznek valamit. Ducks stop at a problem, A eagles kacsák start. lefagynak, ha probléma van. A sasok And he csinálnak says, valamit. És I azt will mondja, see if somewhere around megnézem, hogy itt a közelben I can find a találok-e, hotel for you egy where we can szállodát, upgrade you in the best suites available. ahol a lehető legjobb lakosztályt our biztosítjuk önnek. cost. Természetesen saját And while költségben. I'm looking, És I miközben invite keresgélek, you at our dinner to have a nice steak. foglaljon helyet az éttermünkbe, és egyen a kontónkra egy jót. That's an eagle, right? Na ez egy sas, nem? That's when I felt well. Na akkor éreztem Yes. jól magam. Thank you. Köszönöm. And És you know, this guy I don't have to worry about. When I come back, he Az- probably owns the place. ilyen ember miatt nem kell aggódnom, szerintem legközelebb, ha visszamegyek abba a szállodába, övé lesz a szálloda. And the duck A is kacsa? probably kicked out. Valószínűleg addigra már egy régi volt kolléganő csak a And will szállodában. probably say, És valószínűleg azt fogja mondogatni, like my eyes. mert nem tetszett nekik a szemem. So here's two advices. Két tanácsom van tehát. In our company, A mi társaságunknál I actually have a duck. létezik egy kacsa. And when my people come, Aztán mikor összeülnek a dolgozók, and they're not being an eagle but a duck, és hát kacsáznak, we all can sometimes be mert azért ducks. néha van az ember megél kacsa időszakokat az Then I say, életében. can I just repeat what you have said? Ilyenkor szoktam azt mondani, hogy To megismételtem, see amit if I mondtál? understood you clearly. Csak azért, hogy tényleg tisztán értettem, amit mondtál.
Is that what you said? I asked them. Mert ezt mondtad, jól értem? And they understand, so we're having fun. És ilyenkor értenek a szóból, és mégis humoros volt. So the first lesson is, don't be a duck. Első tanulság, lecke, ne legyél Be an kacsa. eagle. Legyél sas. And the second lesson is, Második lecke. who here has people in his or her team? Kinek vannak partnerek a csapatában? Ki dolgozik partnerekkel? Okay. And who wants to have more people in Ki his szeretne or her még több team? embert a csapatába? All right. Here's the second advice. Don't hire ducks. Ne keressetek kacsát, könyörgöm, kerüljétek őket. Then people say, hey, but I can motivate them. Ilyenkor van az, hogy de én tudom őket motiválni. But I'm telling you, all Én you meg azt have mondom then neked, hogy is motivated ducks. mi lesz akkor, ha motiválsz egy kacsát? Lesz egy motivált kacsád. You don't want the ducks. Úgyhogy a kacsákat kerüljétek, ha lehet. You see, ducks do not commit. They Mert do not give a promise. Kacsák nem vállalnak felelősséget, nem tesznek ígéretet. Because Mert they are afraid of problems. félnek a problémáktól, kerülik azt. Eagles commit A sasok azok igen. because they know problems Mert will be there tudják, anyway. hogy akárhogy is lesznek And they want to problémák grow with the menet problems. közben, de föl akarnak Because they nőni, know- és túl akarnak nőni a Because they know problémán. with the problems they will start flying. Mert a problémák segítségével is fognak tudni They repülni. understand whom you give the blame, you give the power. Tudják azt, hogy ha vállalod a felelősséget, az erőt is jelent. Whom you give the blame, you give the Akinek, power. aki vállalja a felelősséget, azzal jön And az if erő you is. are using excuses, Magyarul, hogyha kifogásokat you're X keresgélsz, and out. akkor gyakorlatilag a kifelé utat You keresel. finish your life, don't use excuses. Kifogásokkal teli életed lesz. And all excuses have the same result. Viszont minden kifogás ugyanoda vezet. You see, if we use excuses, Mert ha we do not kifogásokkal commit. élsz, We do nem not give a promise. vállalsz felelősséget, nem teszel ígéretet. Let's have the power of responsibility, and we have it when we commit and give a Vállaljuk promise. tehát fel a felelősség erejét, és az igenis van, ha vállaljuk a... Now, I'd like to give you a logical explanation, Egy logikus, logikai and then an magyarázat. emotional explanation. Aztán majd utána Okay? egy érzelmi. Let's start with the Emocionális. logical explanation, Kezdjük egy logikussal. and so we understand the concept. Oh, thank you so much. Let's say there is a situation, Adott egy helyzet. and then to most people, they respond to the A situation. legtöbb ember részéről természetesen van valamilyen reakció rá. And what most people do not know is that Amit a there is legtöbben nem a tudnak, gap in hogy between itt the a kettő situation között and van the egy response. rés, van egy tér. A helyzet és a reakció között. And in this gap, there's our freedom. Ott van a mi szabadságunk. That's where we can decide. Ott van az, hogy döntsünk, Okay, there's this situation. oké, adott a helyzet. Will I either be reacting like a duck or eagle? Kacsa leszek, vagy sas leszek? So here we have the choice. Tehát itt van a mi választásunk. Now there's three mistakes people do 3 in hibát this követnek el az concept. emberek ebben az egész forgatókönyvben. The first thing they say, Az this első- situation is reality. Amikor azt mondják, hogy ez a helyzet, hát ez a realitás. They say it's reality. Ez a realitás, It's mondják. not reality, my Nem friends. az. You see, there's maybe 4,000 people here, I don't Hány know, ember van itt? 4000? and there's 4,000 realities. 4000 féle realitás ül a terembe. If I ask you tonight, what have you most seen, what have you heard Megkérdezem today, este tőletek, ma mit láttatok, mit hallottatok? I promise you, I have Teljesen 4,000 bizonyos. different 4000 realities. különböző realitásról kapnék képet. So it's Ezért- not the situation which is the Ezért reality, nem a helyzet az, ami a it's realitás. just what I call a stimulus. Ez végsősorban az inger csak, amit kapok belőle, a stimulus. And here it's not a response which is ez nem automatic, egy reakció, ami egy automatikus reakció. it's many possibilities. Ez a sok-sok lehetőség viszont. And let's always remember, És in ne between felejtsük, we have the hogy gap. a kettő között adva van ez a tér, So the a first rés. mistake is people think, Első hiba, this is my reality. amikor azt gondoljuk, hogy igen, ez az én realitásom, ez a The valóság. second mistake is A they think második, there's an automatic response amikor to azt it. mondjuk, hogy erre a valóságra automatikus Like válaszok so many vannak. people think Sok-sok Hungary ember has a difficult time, Azt mondja, hogy Magyarország most nehéz helyzetben van. economically, politically, Gazdaságilag, esetleg politikailag. and they say we have, and that's their
automatic Ugye, response, az automatikus we have less chance. reakciójuk erre az, hogy hát akkor a lehetőségeink is And there are szűkösek. some eagles who say, Vannak viszont sasok, no, akik that's azt only a mondják, stimulus. hogy nem, ez csak egy I inger, look amit for the kapok. possibilities. Mennyi sok I lehetőségem choose van. here Itt and van I a find the lehetőségem possibilities. választani és megvalósítani a lehetőségeket. And the third thing is A about harmadik this dolog pedig, ami ebből logical kijön, ebből a explanation. logikai magyarázatból, The best way to fill the gap ezt a rést kitölteni, a teret kitölteni, is with giving yourself a promise. az ígéretünkkel lehet, amivel Because if you ígéretet give teszünk yourself a magunknak. promise, Mert ha you megígérjük have an magunknak, automatic response. automatikus reagálás, You don't even have to think. még csak gondolni sem kell, You have a situation adott egy helyzet, and you remember I gave the és promise, I az threw lesz the az hat. automatikus reakció, hogy igen, emlékszem, I'll átdobtam do azt this a and this kalapot, because I wanna be an megígértem. eagle. Ezt meg ezt fogom tenni azért, mert sas Because I want to szeretnék reach lenni. my income goal. Mert el akarom érni azt a bevételi célt. Now let's look at the emotional Na, explanation. akkor most nézzük meg viszont az emocionális, az érzelmi magyarázatot. Years back I invited a great lady to Germany Néhány évvel ezelőtt egy fantasztikus nőt hívtam Németországba, by the name of Ella Williams. akit úgy hívnak, hogy Ella Williams. It was a room like this, only women. Egy ilyen terem, csak We did nők, a financial day for women, and I invited nők Ella. pénzügyi napja. Ella is one of the strongest women I Ellát know. hívtam meg, az egyik And she told legerősebb a asszony, story. akit ismerek. Elmondott egy She történetet, said, amelyről azt mondta, since I was small, my father would hit me and my mother. kicsi Bad. koromban már az apám vert, engem is, anyámat is. And he hit me all my childhood till I was Egész 18. gyermekkoromat végigkísérte, hogy ver az apám. So to escape this hell, Azért, hogy ebből a pokolból I kijuthassak, am married the first guy. hozzámentem az első And pasihoz, you aki know what? He szembe hit jött. me too. Mit csinált velem? Vert tovább. So I got a divorce after 6 months. 6 hónap múlva I married elváltam tőle. another one. Hozzámentem egy másik And emberhez. he hit me too. Az is vert. And she said, no matter where I És azt go, I mondta, always be akárhova beaten. mentem, mindig engem verni fognak. So she stayed with him 10 years. 10 évig ott maradt, ezzel was- az emberrel It maradt, was like hell. és megélte a poklok poklát. And then after 10 years, she finally got the courage to get the 10 év múlva lett annyi bátorsága, hogy megint elváljon. But after divorce, her ex-husband would still wait for her in the street and hit her. a férje még megvárta, a volt férje megvárta és megvert az utcán. And then one day, Ella was Aztán sitting egy down nap Ella ül, on the stairs somewhere, utasítás volt, hogy le kell ülnöm. and she was taking... I said I have to sit down. Yes. He's a great translator, isn't he? Let's give him a hand. Nem értem, mit mond. I'll tell you in a little while why he's so good. I I'll didn't tell you in a understand little what while why you are so majd good. utóbb szóba fog kerülni, hogy miért gondolja, hogy jól tolmácsolok. So Ella was sitting on the stairs, Szóval Ella ott ül a házuk lépcsőjén, and she was crying. és sír. She was thinking of her life, Az élete jár a fejében, and she said, I'm emotionally azt mondja, down. érzelmileg kész vagyok, I'm financially down. Only pénzügyileg debts. kész vagyok. No education. Nincs semmilyen She didn't iskolázottságom. finish school. Nem fejeztem be az iskolát. And physically beaten. És fizikailag is meg vagyok ütve. Poor, beaten, and Szegény, 2 little children. megvert, 2 kicsi gyermek. And she cried, Ott zokog, and she cried, and she zokog, cried. zokog és zokog. And after a few hours, Néhány óra elteltével she didn't cry anymore. kiapadtak a könnyei. And then she looked at the sun, Fölnézett a napra, who was shining, ami egyébként sütött éppen, and she said, és now azt mondta, I want the sun to shine on my life. szeretném, hogyha a nap beragyogná az életemet. You see, nothing has changed, Pedig semmi sem változott. but a different interpretation. Másképp A interpretálta, different értelmezte a answer. I helyzetet. want the sun to shine on Azt my akarom, life. hogy a nap beragyogja I az én want to be életemet. strong. Erős I don't akarok want lenni. anybody to ever hit me Soha again. többet engem ne verjen meg And senki. she stands up Föláll, and she starts working. és She munkába builds kezd. a company. Céget épít, Takes her 3 years to build a company. 3 év alatt épít egy And it céget, takes her another 3 years to Másik- get the first order 3 év because múlva she doesn't know how to. megkapja az első megrendelését, mert hiszen ezt sosem tanulta. And another 3 years Újabb later, 3 év múlva she gets elected the Female Entrepreneur of the Year of the United States az of Egyesült America. Államok női, az And év she női gets elected the vállalkozója. Entrepreneur of the Year
aztán megkapja az év the woman vállalkozója of the díjat. year. A nő, az év She's nője the díjat. first black woman to have dinner with the president of the United States in the White House. Az első nő, fekete nő, akit So meghív I az invite Amerikai her and she's Egyesült telling the Államok story. elnöke egy vacsorára. Elhívom Németországba, hogy beszéljen. And then on stage I ask És her, ott állok a Ella, színpadon, Ella, azt how kérdezem could you tőle. do that despite your two Hogyan little children? csináltad ezt a két kicsi gyerek You know why I- ellenére, és azok mellett? You know why I asked her that? És miért kérdezek ilyet? Because I hear so many Mert excuses from annyiszor people. hallom a kifogást. Like a woman comes to me, Az a nő, aki odajön hozzám, She says, Mr. és azt mondja, Schäfer. Schäfer úr, do you have any idea how it is to be van a woman with two little magának children? elképzelése, hogy egy két kisgyermeket nevelő nő? I say honestly, no, I've never been a Őszintén woman. megmondom önnek, nem, soha nem voltam nő. But a De. privilege of my job is I get to Azonban know so many a people. munkámnak az áldása az, hogy ennyi embert People ismerhetek. have this situation exactly like you. Emberek, más is van, aki And ugyanebben a they helyzetben choose cipőben jár. in the gap to be an eagle. És ott a középen a piros résben úgy It's döntenek, hard, but hogy it's sasok possible. lesznek. It's Lehetséges. possible. Lehetséges, possible. hogy felelősséget vállaljanak. And there's so many people saying I'm too old, I'm too sick. Annyian vannak, akik azt mondják, hogy öreg I'm vagyok, too meg ez weak, I'm vagyok, too meg az, poor. hogy túl kicsi, túl gazdag, túl nagy. My family, whatever. A családom, stb. So I asked Ella, how could you Ellát do it kérdezem, hogy csináltad? despite your two little A children? két kicsi gyermek ellenére. And Ella shouted at me. Rám üvöltött. Not despite my two little children. Nem ellenére, Because Miattuk. of my two little a children. két kicsi gyermekem miatt csináltam. You see the difference? Thank you. You see the difference? It's an excuse Kifogás, or a reason to do it. vagy pedig egy ok, amiért If I cselekszünk. look at your situation in Hungary, Ha nézem a magyarországi helyzetet, it's a good excuse. hát jó kifogás. Or it's the reason to say, I'm going Vagy to help my country. pontosan az ok, amire azt fogom mondani, hogy ezért I'm not segítek a going to whine hazámon. like everybody else. Én nem fogok nyünyögni, mint Do you have mindenki más. reason to whine? You do. Van okotok nyünyögni? Nyünyögjetek. But my friends, De better take it as a reason szerintem sokkal to jobb, succeed. hogy legyen ez az oka annak, hogy sikerre viszitek, amit Make it as csináltok. a reason to become an Legyen eagle. ez az oka annak, More hogy of sasok an legyetek. Még inkább sasok legyetek. Now there's some people who say health Vannak, akik azt mondják, hogy az the most egészség important thing in life. a legfontosabb dolog az Have you életben. heard that? Ezt hallottuk, nem? Health is the most important Az thing. Now I egészség don't a- want to know your opinion, but I tell you mine. Nem szeretném most a véleményeteket, elmondom inkább helyett az enyém. I think this statement is very Azt discriminating. gondolom, hogy ez rendkívül diszkriminatív, ez a... Because there's Kijelentés. so many people sick. Annyian vannak, akik And betegek. you would then tell them you have lost the most important thing in life. És ezek után azt mondjátok, hogy nekik, hogy, I think it's up to elvesztettem everybody a to legfontosabb, decide what stimulus it is and how can I live with it. legfontosabb dolgot az életemből. Mindenkinek And saját what oka response will I eldönteni, give? hogy milyen stimulusra, hogy dönt és milyen reakciót ad. I have a friend sitting in a wheelchair. Barátom, aki kerekesszékben ül, And when he sits in the wheelchair, you és know, ülve a kerekesszékben, he was a tennis professional, he broke his neck. egy profi teniszező volt, aki eltörte a nyakát. And he says, És azt mondja nekem, well, I'm not a good painter. hát festő nem leszek egyébként, festőművész. Oh my God. Atya, Don't show him that. Ezt ha ki lehetne vágni. But you see, the point is, he says, Az a lényeg, 90%, 90%-a 90% is dead. a testemnek halott. 90%. 90%-a. And only 10% Mindösszesen 10% he can move. az, amit mozgatni tudok. And he says, És azt it's mondja nekem, my choice enyém a if I want döntés, to az én focus döntésem, on the red or on the green. hogy a 90-re koncentrálok, a pirosra, vagy a zöldre, a 10-re. Do you see the concept, how powerful it is? Értitek? Mennyire erős? It's always the gap in which we take our decision. Mindig ott középen az a rés, amit mi kontrollálunk. So please, don't ever look for excuses. Soha, kérlek szépen, soha ne keressétek Look a for reasons to kifogásokat. do it. Keressétek az okot, amiért And cselekedni if you kell. commit, És hogyha if you give a vállaljátok, promise, hogyha ígéretet you tesztek, have to look for solutions. akkor kell is majd keresni a Simply megoldásokat. because you promised. Now let's look at the third principle. Nézzük tehát akkor a harmadik elvet. The first one is to give a promise. Az első ugye az ígéret,
The second one is to take full responsibility. Második a teljes felelősségvállalás. And the third one is A harmadik self-confidence. az önbizalom. Now I've told you, I know you can do miracles. Mondtam nektek, tudom, hogy képesek vagytok a Remember csodára. yesterday? Ugye? How can I say that? Most ezt mire felmondom? You see, I'm very privileged. I Abban a got more than 30,000 letters Megtiszteltetésben van részem. Több mint 30 000 from levelet people who read my kaptam. books, been in my Emberektől, seminars, akik olvasták a könyvem, hallgattak szemináriumon. telling me thank you because they're financially Köszönetet free now. mondanak, They're mert most millionaires. már pénzügyileg szabadok. So I know it's working. Úgyhogy működik, tudom, hogy működik. Is there anybody here who Van has itt read olyan, one of aki my books? olvasta bármelyik könyvemet? I like to ask that question. That's good. Szeretem ezt a kérdést azért úgy föltenni, hogy Thank you. Now, did you know azt tudtátok-e? it was, it has been sold in many languages, Sok-sok nyelven more than 50 kiadták, countries, több mint 50 országban, 10 million copies, 10 millió példány, The Road to Financial Freedom. ugye az út a pénzügyi And I got függetlenséghez. stroked. People said, És thank you, hát kaptam well a pacsit, done. kaptam They a stroked paskolást az emberektől, they megsimogatták said, a buksimat, very azt well. mondták, köszönjük. See what happened. Azért ez történt a sok buksi simogatástól. But did you know, it was not a success story from the beginning. Azért kezdetben nem volt sikertörténet. I wrote the book 1997, 97-ben írtam a and I könyvet, did not find a publisher. nem találtam kiadót neki. I wrote 57 letters to 57 publishers. 57 levél ment 57 kiadónak. And they all said no. Mindenki We nem. don't want your book. Nem kell a könyved. 57 no's. 57 darab. And they were nem. explaining to me why no. És az jött a miért nem. They were saying, Mr. Schäfer, you can't write. Azt mondták, Schäfer úr, maga nem tud You írni. can't spell. Maga nem ír helyesen. I cannot spell. I'm a legasthenic. Nem tudok. Oké, rendben van. And they said, there's so many financial books out there. Annyi sok pénzügyi könyv van amúgy. Have you ever heard excuses Azért like this? megint hallottuk ugye az ilyen kifogásokat? My friends, it's not important Barátaim. what they tell you. Teljesen lényegtelen, hogy mit mondanak nektek. What is important is Mi a what lényeg? you say to yourself after they have said it. Azután, hogy ők ezt mondták, magatoknak mit mondtok, az a lényeg. It's important what you say to yourself. Nagyon fontos, hogy magadnak mit mondasz. That's too early here. The folly. Ez az, ami fontos. So why could I say? Miért mondhatom azt? Why could I keep on? Why did I have the strength? Miért volt mégis 57 erőm? no's. 1.5 years. No, no, no. Elutasítás után nem, és nem, mégis menni. You see, finally I found a publisher. Végül találtam egy kiadót, And we're sitting there in the big conference room. ülünk ott egy nagy ilyen And they were konferenciateremben, introducing me to their people, to their staff. bemutatnak ott a dolgozóknak, And they were saying, Mr. és Schäfer, azt do mondják you nekem, have Schäfer úr, a request for us? van-e bármi, amit kérne tőlünk? I said, yes. Mondom, persze, igen. I wanted to be your top seller. Szeretném, hogyha az én könyveimből adnának el a legtöbbet önöknél. And they all start laughing. Hát csapkodták a They were sitting térdüket. there and they were even clapping their legs. They were like, Csapkodták a people, térdüket. when everyone is looking in the room at you and they all laugh. Szóval az milyen érzés, hogy előttetek van, nem? Ül veletek szemben mindenki, és rajtad röhög. I didn't feel so well. Annyira nem éreztem jól magam a bőrömben. And they said, Mr. Schäfer, És azt why do you mondják, think we should make it a top seller? You are a Schäfer úr. no-name product. Maga egy no-name termék, miért gondolja, hogy top fizetést kéne adnunk? I said, Azt mondtam nekik, because it's going to be a #1 bestseller. mert number one bestseller lesz a könyv. They're all laughing. Mi? I do it again. He didn't get it. De a nevetést meghagyják eredetibe a szinkronba is. And they said, what makes you think it's going to be a #1 És miből bestseller? gondoljátok, miből gondolják, hogy ez első lesz a Do you know how listán? many books you have to sell for that? Hát, tudja maga, hogy mennyi könyvet kell eladni ahhoz, hogy What's első your legyen? plan? Mi a terve magának I ez? said, well, let me ask you a question. Figyeljenek, hadd válaszoljak így. How much has the best author of your Az publishing önök house kiadójának a legjobb írója. sold of books like that in the first year? Az első évben mennyi könyvet adott el? They said it was this and this Azt gentleman, mondták, hogy ilyen és ilyen úr 46,000. 46 000 példányt So I adott said, el. okay, then we sell 100,000. Mondtam, jó, akkor mi egy 100-ast belövünk. They said, well, how do you do the És mathematics? ez hogy fog, a matematika hogy jön ki a képlet? I said, it's very easy. Nagyon egyszerű, mondom. 46 is an uneven number 46 ugye, az emlékszünk tegnap, Let's say hogy nem 50,000. egész szám, legyen 50, times 2.
és ezt megszorozzuk 2-vel. Now they didn't know my story Hát with my ők nem coach. tudták a sztorimat tegnapról, az ígérettel. They just looked at me as if they were seeing the boogeyman. Néztek rám, mint gyújtogatva a nedves szénára, hogy szoktuk mondani. No more laughing. Akkor már nevetés sem volt. Now I giggled. Akkor meg én rögtem rajtuk cserébe. And then the boss, who was a lady, És aztán egyébként a főnök, aki egy nő looked in volt, my eyes. jól belenéz a két szemembe, And she said, és "Why azt mondja, should we believe? miért kéne You have elhinnünk, never sold a book. hogy maga Why should we egy believe darab that you can könyvet sell nem adott 100,000, el? make it a Miért number one kéne bestseller? elhinnünk, hogy 100 000-et el I fog said adni, és because azért mondom, I have promised. mert megígértem, And I always keep my és én promise. mindig betartom az ígéretem. She looked in my eyes for about a minute Egy jó percig nézett a szemembe, and she said, we'll do it. azt mondja, tudja, mit megcsináljuk. After 3 months, 3 hónap telt we have el, sold 100,000 books. akkor értük el a 100 000-es It was number példányszámot. one bestseller in Germany, Németországban 110 weeks, number one. 110 héten keresztül It was volt az első 5-6 years on the list. 5-6 évig volt egyáltalán fönn a And it's listán, been sold folyamatosan. far more than 10 million copies. Messze bőven több, mint 10 millió példány. Why? És miért? Because it's such a good book? Azért, mert annyira jobb könyv. Well, I've written it, I believe Hát in ha the már book. én írtam, hadd But you higgyek see, benne. there's so many other very good books Annyi who sok, never nagyon sell jó not könyv even van, 100ths of that. ami még százasával sem megy el. Jó And you könyvek. know why? És miért van? Because, my friends, it's not A enough barátaim, to have a good service, nem elég, hogy jó szolgáltatást Good product. nyújtsál, jó legyen a termék, a good book. jó legyen a könyv, You have to have self-confidence. kell az önbizalom. You have to have self-confidence. Kell az önbizalom. Self-confidence Önbizalom and your income are parallel lines. és a bevételeid párhuzamosan futó vonalak. Most people don't understand that. They say, Legtöbb- I'm so qualified. Legtöbb ember azt mondja, hogy hát miért? Why don't I earn more? Én túlképzett vagyok, miért nem Because keresek? you Azért, do not have the self-confidence mert to earn more. hiányzik az önbizalmad ahhoz, hogy keressél You többet. see, you have to raise the self-confidence Emeled az önbizalmad, and you raise your income. és azzal emeled a You raise the bevételeid. self-confidence. Tovább az You önbizalmad, raise your még income. tovább a I bevételeid. told you that I met Sir Richard Branson last week. Mondtam ugye, hogy múlt héten Sir Richard Imagine when he Bransonnel was a young beszéltem. man. Fiatal ember volt. He said, I will bring people Azt into mondta, hogy space. én az űrbe fogok vinni embereket. I promise. Megígérem, hogy You az know how űrbe much fogok vinni embereket. self-confidence you must have to do Azért that? ahhoz kell önbizalom, hogy ilyet kijelentsen valaki. Here's the secret how we can all build our Mi a self-confidence. titka annak, hogy építsük az önbizalmunkat? And that's by doing something what I call És itt success jön journal. a Success Journal, a Take an empty sikernapló. book Egy üres valamilyen könyv, and write down Notesz. 5 successes every day. napi 5 sikersztorit Something you beleírni. did good. Valami, amit jót tettetek. If you made your husband smile. Mosolyra fakasztottátok otthon If aput, you made your wife smile. vagy anyut, If you've been successful in your business. vagy esetleg sikeresek If voltatok you a helped an munkában. old lady. Hát segítettek If you've egy been üres good to a hölgyet. dog. Write down everything. Teljesen 5 lényegtelen. successes. Bármi, 5 apró siker. And I promise, my És friends, megígérem, if barátaim, you do that for 3 hogyha months, ezt 3 hónapig ezt követitek, you will earn 20% more at least. 20%-kal több pénzt fogtok keresni. If there's nothing else you'll do Ha of semmi más what nem I say történik. today, Csak abból, amit én mondok, I beg you, könyörgök. write your success Semmi journal más every nem day. csináltok, legalább ezt a sikernaplót csináljátok. Self-confidence is so important. Önbizalom annyira fontos. Do you know why? Tudjátok miért? Why is self-confidence Miért so important? fontos az önbizalom? You know, let's look at my Oh. great translator. Ajajajaj, ezt... You know what makes a translator? What do you think makes a translator really good? Szerintetek mitől jó egy tolmács? What do you think? Well, he has to translate good, right? Tolmácsolnia kell. But also, De he has to do exactly what I do. precízen pontosan követnie kell azt, amit én Otherwise, he csinálok. cannot bring the emotions Mert ha across. nem tudja belevinni az érzelmeket. So let's see if he does exactly Úgyhogy what I do. nézzük, hogy csinálja azt, amit én. I don't do it. Van az a pénz. Zoltán Savinger. Let's give him a I big told them hand. there is the money in the world. Zoltán Savinger. Give him a big hand. Good guy.
See, most people overestimate what they can do in 1 year. A legtöbb ember túlbecsüli azt, amire képesek 1 év alatt. And they underestimate what they can do in 7 És years. alulbecsülik azt, amit 7 év alatt képesek megtenni. Self-esteem, with self-confidence, you can do basically anything. Önbizalom, önbecsülés által mindenre képesek But lehettek. you have to do it. De Success csinálni journal. kell. Írni kell So azt a you know I'm right. sikernaplót. Sometimes people Hogy get tudnak- up, Sokszor when I majd say jönnek that, emberek, és azt they mondják, say, Mr. Schäfer, Schäfer úr, you know nothing about me. Doesn't work in my semmit life. nem tud róla, maga nem tudja, hogy milyen az én életem. And I said, do Én me meg azt szoktam promise. mondani, ígéred, Do it for ígérjük, 3 months and write me a letter. ígéred, hogy 3 hónapig csinálod a sikernaplót, írj egy levelet utána. It always works. És mindig működik. Please do it. Úgyhogy kérlek, It csináljátok. always works. So why is Mert mindig self-confidence működik. so important? Miért olyan fontos az önbizalom tehát? Because, my friends, Mert barátaim, you cannot buy success. Sikert nem lehet megvásárolni. You can only rent it. A siker csak időlegesen lehet a tiéd Some egy people say, időre. I work hard for 3-4 years and then Azt I'll mondják, rich. hát 3-4 évig keményen dolgozok, és aztán gazdag leszek. No. Nem. You can live off Csak egy your wealth a ideig little while. bérelheted, mert But then you have to work egy again. ideig a sikereid gyümölcséből élhetsz, You utána cannot megint buy dolgozni success. kell. A sikert nem lehet megvásárolni, Your personality gets bigger or smaller. mert ugye vagy nagy lesz, aztán utána összemennek az eredmények. So the truth is, Az igazság az, we can only rent a sikert success, azt csak bérbe tudjuk and we venni have egy to pay ideig. the rent every day. Időlegesen minden áldott nap meg kell fizetnünk a díjat érte, hogy a miénk We legyen. have to pay the rent every day. Minden áldott nap meg kell It's not that fizetnünk much we have to do. az árát, hogy a miénk legyen. Write the success journal. Írni azt a sikernaplót, Read our promise. elolvasni az ígéreteket, Read it out loud so we elolvasni remember. hangosan magadnak az ígéretet. And do the 10 beans. És azok a borsók, emlékszünk, a 10 borsószem. And remember to be an eagle all day És long. mindig emlékezzünk arra, hogy sasok vagyunk. That's the rent we have to pay. Ez az a díj, amit fizetünk naponta, hogy milyen legyen a siker. And the second thing is, Második dolog, about self-confidence, it makes you more az optimistic. önbizalommal kapcsolatban, hogy optimistábbá We've seen tesz. that you're more optimistic if you have self-confidence. Ki mondja azt, hogy optimistább embernek több az önbizalma? All right. You see, I met an old man, Találkoztam egyszer egy idős férfival, Palm Springs, California. Palm Springs, Kalifornia állam. And he was 104 years of age. 104 éves ember volt, And he had just married éppen akkor volt az esküvője. a 60-year-old woman. Hát egy 60 éves fruskával. 44 years younger, the girl. Konkrétan 44 év korkülönbség. And I was talking to him, És beszélek and he hozzá. said, you know, my friend, who is also my doctor, was a bit worried. Barátom, aki egyébként az orvosom is egyben, hát kicsit aggódott miattam. And I said, why are you worried? Mondom, miért aggódott? We love each other, of course we get married. Természetesen szeretjük egymást, tehát na nehogy elveszem feleségül. Yeah, the doctor said, Persze, igen, de but there's certain physical activities bizonyos fizikai tevékenységek, which are a bit dangerous at a amelyek certain age. egy bizonyos kor fölött már némi veszéllyel járnak. What activities? Konkrétan mire gondolunk? Scott asked. Kérdezte ez a Scott barátom. The doctor said, Azt mondja well, az orvos, hát if you go to bed together. ha összefekszetek. Oh, he said, I love going to bed. What's Pedig, hogy én dangerous about that? csípem azt, abban mi veszélyes van? The doctor said, Azt mondja az orvos, I have to tell him. hát meg kell mondanom neki. He said, well, if you make love together, Ha szeretkeztek, that's really dangerous. az nagyon veszélyes lehet. Oh, Scott says, Azt mondja a Scott barátom, here's how I see it. én így látom. If she dies, she dies. Ha meghal közben, ha belehal. You have more from your life if you have self-confidence. Biztos, hogy többet vesztek ki az életetekből, ha van It makes you önbizalmatok. optimistic. Optimistábbá tesz benneteket. So we have talked about 3 elements. Megvolt a 3 elem. Number 1, give a promise. Első, az ígéret, a Number kötelezettségvállalás. 2, take full responsibility. Második, teljes felelősségvállalás. If you take full Teljes responsibility, felelősségvállalással. remember what we said yesterday about the Emlékszünk, 4 ugye, levels tegnap of success? a siker 4 szintje. Then you see
the world differently. akkor más szemüvegen keresztül látjátok a You see világot. chances. Meglátjátok az esélyeket. Because you have given a promise, you look for Ígéretet solutions. tettél, keresed a megoldásokat, And if you look for és hogyha solutions, you keresed a find megoldásokat, solutions. találsz is That's why you see megoldásokat. chances and possibilities. Ezért látod meg a lehetőségeket, az esélyeket. And the third element, A harmadik elem pedig self-esteem, self-confidence. önbecsülés, önbizalom. Then you see yourself differently. Saját magatokra másképp See, you don't tekintetek. see yourself anymore as the glass. Nem a poharat látjátok magatokban, You see the pot. helyette az üveget. You see yourself as someone who can reach these dreams. Olyas valakinek látjátok magatokat, You have, aki képes that az was level álmait number 5. megvalósítani. You have a new Mi view volt az? about yourself. 5. szint. Saját magunkat másképp látjuk. Now there's a story, Van egy történet, and this story brings all the three elements together. ez a történet ötvözi mindhárom True elemet. story. Egyébként megtörtént. It brings together the promise, Benne van az ígéret, taking full responsibility, benne van a teljes no matter how hard it is. felelősségvállalás, Give bármennyire the kemész, answer that's in you. hogyha válasz, úgyis benned van. And self-confidence, És az önbizalom. believing in yourself, Hinni magadban. even if you have the no's. Még akkor is, hogyha ugye ott vannak a nemek. It's a story about A történet baseball, baseball-al kapcsolatos. and it was in 1940. 1940-ben And járunk. Branch Rickey A Branch was the Rickey president of the Brooklyn Dodgers. volt akkoriban a Brooklyn Dodgers A baseball team. baseball csapatnak And in az. those days, elnöke. baseball in America, the prime league, was only permitted to white people. Akkoriban csak fehéreknek volt engedélyezett. No blacks were Amerikában allowed. feketéket nem engedtek a So közeli Branch Rickey sportban. wanted to break through this career. Branch Rickey ugye végsősorban meg akarta változtatni ezt az egészet. And he was looking for a very talented black player. Tehetséges feketéket And keresett. he found a guy called Jackie Robinson. Megtalált egyet, akit úgy hívtak, hogy Jackie Robinson, And invited him to come. elhívta, hogy jöjjön. And he said, I want to bring you on my team. Mondtam neki, beszeretnélek venni a csapatomba. And Jackie said, well, Jackie that's a azt good mondta, idea. ez egész jó ötlet, Great chance for him. hihetetlen lehetőség, esély. But Branch Rickey said, De Branch Rickey azt mondja neki, there's something van valami, you have to promise. amit meg kell ígérned nekem. They will insult you. Ezek mindenféléket fognak rád They mondani, will be mean to you. sértegetni fognak, durvák lesznek They veled, will fight you. harcolni fognak ellened. Maybe your own team. Lehet, hogy a saját csapattársai. Promise me Ígérd not meg. to fight back. Ígérd meg, hogy nem ütsz vissza, nem harcolsz vissza. Jackie shouted. Jackie meg elkezdett kiabálni. Are you looking for a coward? Miért valamiféle Someone who is afraid to fight back? gyáva ember kell neked, aki fél fellépni? No, Branch Rickey Nem, azt said, mondta Branch Rickey, nem egy gyáva embert keresek. I'm looking for a man who has the courage Olyan férfit keresek, akiben keep benne a van a promise. bátorság arra, kitartás, hogy megtartsa az ígéretét. Thank you. Köszönöm. Jackie understood. Jackie is megértette. And they shake hands. Lepacsisztak rá, Okay. Jackie is on the team. Jackie benn van a First csapatban. game Első meccs, in Brooklyn. Brooklynban, Home team. ugye hazai pálya. Everyone, because he's black, is booing. Mindenki fújol, mert fekete ember van a csapatban. His own team members don't talk to him one single Senki word. egy árva szót Nobody. a csapattagokból nem szól hozzá. And Jackie says, how És can I be Jackie azt mondja, successful hogyan lehetek én így sikeres? if everybody expects me to fail just because I'm black? Mindenki csak azt lesi, hogy én mikor vallok kudarcot, mert fekete vagyok. But he plays. De mégis játszott. And weeks are very hard for him. Egyébként egy nagyon-nagyon nehéz, They're very hard. nagyon nehéz And időket él meg. then there is a game somewhere else in another stadium. Sok-sok héttel később más stadionban újabb meccs. And one of the opponent team members Ellenfél csapatából valaki jumps in him with ráugrik. his foot first, and there they have these spikes. you know, Nyújtott lábbal, ugye a baseballt players is have stoplis the spikes. cipővel So he játszák. jumps and he goes, Tehát nyújtott lábbal and he hurts his leg. leszakítja gyakorlatilag a combját. And Jackie has seen he did it on purpose. És látja, hogy a Jackie is, hogy ez szándékos And he wants volt, to fight. és egyből neki akarna menni, punish this hogy guy. tényleg megbüntesse ezt az embert. But in the last moment he Utolsó remembers pillanatban eszébe jut, he has given a promise hogy ő egy ígéretet tett, not to fight back. hogy nem fogja visszaadni. Because if he would fight, Mert ha visszaadná, no blacks would ever be permitted több again feketét nem engednének a baseball in közelébe. the major baseball league.
a Major League-be, ugye ez a baseball bajnokság. So his wound heals after some weeks. Néhány hét alatt beheggednek a sebei, And he wants to play again. és megint játékra jelentkezik. And he's sitting with his team in his locker room. Ül a csapattal az öltözőben, And he's putting on his shoes. veszi fel a cipőjét, And as he puts on the second és shoe, ahogy veszi fel a he feels másodikat, a sharp, bad pain. hihetetlen fájdalom nyilal belé. Someone from his own team Saját csapatából volt has valaki, put a razor blade into his shoe. aki egy pengét rakott bele a cipőjébe. And he cuts his foot. Végigvágja a talpát, And he walks to Branch Rickey. oda sétál Branch Rickyhez, Lots of blood lost. folyik belőle a vér, And he said, és azt mondja, Coach, edző, I cannot do this anymore. én ezt nem bírom tovább. Not with my own team being against me. Saját csapattagjaim vannak ellenem. I have to quit. Abba kell hagynom. And Branch Rickey said Branch something very Ricky smart. meg valami nagyon-nagyon bölcset mondott He neki. said, Jackie, Azt mondta, Jackie, if you want to quit now, ha most fel akarod adni, everybody will understand. mindenki megérti. Everybody will Mindenki understand meg fogja érteni. against your own team. Saját csapatod. But Jackie, De Jackie, ide figyelj. that's not what you have started for. Nem ezért kezdtél bele. You have given yourself and me a promise Ígéretet tettél magadnak és nekem, that you would fulfill hogy your promise. teljesíteni That you fogod will az not give ígéretedet. up. Hogy nem fogod That you feladni. have the strength Hogy not to give megvan up. benned az erő, hogy ne adjad föl. And now, Jackie, you need És that Jackie, strength. most kell az az erő. Besides, you never know what's going to happen. Egyébként amúgy se tudod, mi fog történni. Jackie doesn't know why, but he Jackie says, nem okay, tudja, I will try miért, again. de mégis azt mondja, rendben van, megpróbálom még egyszer. He has so much confidence in Branch Rickey. Annyira bízik Branch Rickyben. So the wound heals, Behegednek megint a sebek a talpán, and after some months he's néhány playing hónap again. múlva megint játszik, But now he's really playing bad. viszont nagyon rosszul játszik. He's playing really bad. Hihetetlenül rosszul játszik. And it's a home, it's in Ráadásul Brooklyn again, in the home hazai meccs stadium. Brooklynban. And he's playing so bad and the people are booing. Annyira rosszul játszik, hogy kifütyülik az emberek. And he's making one mistake after Egyik the other. hibát követi el a And they másik go után. more, boo, Még boo, inkább, boo. még inkább And another fújolják. mistake. Mi Boo, újabb boo, hiba, boo. újabb hiba. Fújolnák. And then all of a sudden Egyszeriben he stops. abba hagy mindent, He's just standing there. és ott áll, And P.V. Reese, és a P.V. Reese is the captain P.O. of the Reese, Brooklyn Dodgers aki a Brooklyn and Dodgersnek also akkora the hero of the people, of the fans. csapatkapitánya, He also drops és his egy racket hős. Az and he nézők starts szemében walking towards Jackie Robinson elkezd sétálni Jackie Robinson felé, all the way across. sétál The whole végig camp. keresztbe ugye az egész People are all pályán. holding their breath. Mindenki lélegzett What is he going to visszafolytva, do? figyeli, hogy mi fog Is he történni. going to tell him to go off? Oda megy és közli vele, hogy Stadium? takarodj, And he keeps walking. sétál felé, And as he reaches és hogy Jackie, eléri, he puts his arm around him. átöleli. Close your eyes and you will find that we are at the dawn. Here I am. Will you send me an angel? Here I am. And he says, És azt mondja, Jackie, I am with you. Jackie, veled vagyok. And you know what happened? És tudjátok, mi történt? Nobody is daring to boo at Jackie Onnantól kezdve again. senki nem mert And fújolni. he's making the game of his life. És az élete meccse One következett. angel, 1 second. Egy angyal egy Everything perc different. alatt csodát csinál. And the rest of the stories, A very történet easily, többi quickly része told. nagyon egyszerű. Mesei. You know, he wins with the Brooklyn A Dodgers Brooklyn Dodgers megnyerte the national championship az 6 akkori times in 10 bajnokságot years. 6-szor 10 év alatt. He wins the world championship for the first time with the Dodgers. A Dodgers történetében először megnyerte. Being black, he gets elected the most Fekete valuable létére player of the United States. Az Egyesült Államok bajnokságának MVP-je, ugye a They legértékesebb let him into the játékos. Hall of Fame. Bekerül a hősök, And hírességek all the great sarnokába. sports people come to honor him. Sokan jönnek és adóznak tisztelettel, ugye simogatják a And when he buksiját. quits, És aztán amikor visszavonul,
his tricot with the number 42 a 42-es mez has never been passed out in the whole north of America again. visszavonul, és soha többet Just senki to nem honor viseli Jackie Robinson. Jackie Robinson tiszteletére. You see what it makes if you bring... Thank you. Jackie Robinson. Jackie Robinson tehát. You see, he impresses me a lot. Ugye hihetetlen lenyűgöző a But I'm történet, also impressed by Branch Rickey. de nekem Branch Rickey is Because we all lenyűgöző. need someone to Mert believe in mindig us. kell valaki, aki We hisz all need a bennünk. coach. Mindenkinek kell egy We tréner, all egy need edző. someone Mindenkinek kell who helps valaki, us through hard times. aki ott van mellettünk We all nehéz have hard időkben. times sometimes. Mert mindenkinek vannak nehéz pillanatai. There's an epilogue to the story. Azért van egy utótörténete ennek. 20 years after this, 20 évvel ezután, a sztori után all the team members are being interviewed. interjúolják a csapat tagjait. And they're being asked, how is it now? How is Kérdezik your life tőlük, hogy now? na milyen az élet most? Oh, they said, you know, Hát, I'm rich, gazdag vagyok, I'm famous. híres vagyok, I play golf all day. golfozok I have the napestig, cars, the airplane. 3 autó, stb. Kinn a tó melletti ház. Yeah, I have a great life. Szuper életem van. Hásítozós. And then they asked them, És aztán megkérdezik, and how was it 20 years ago milyen volt 20 évvel ezelőtt with Jackie Robinson? Jackie Robinsonnal? Body language changed. Az egész Mimic testbeszéd change. megváltozik. Oh, Az with arc- Jackie? A Jackie-vel? That was the time of our life. Az volt életem legjobb Once we időszaka. understood what team Mihez means, megértettük, hogy mit jelent a Together everyone csapatban achieves játszani. more. Hogy mindenki együtt többre jutunk. we had the time of our life that Onnantól was so kezdve great. fantasztikus I will volt. never forget this. Soha nem felejtem el. No matter how successful you can be, my friends, Bármennyire is sikeresek lehettek, the barátaim, best time we'll have with the team. a legjobb időket csapatban fogjátok megélni. Definitely. Köszönöm. And Jackie, when he finished his career, Jackie aztán, amikor a karrierét visszavonult, he became a public speaker. ő is ilyen előadóvá vált, And he was traveling around the country, járta az országot, asking people two questions. emberektől 2 darab kérdést kérdezett. Is there something you are afraid of? Van-e valami, amitől félsz? Is there something too big for you, Van-e valami, ami túl nagy neked? you don't dare to promise? Leküzdhetetlen, amit nem mersz megígérni? And then he gave them the answer. És rögtön válaszolt is a He kérdésre. said, Azt mondta, you don't have to do it alone. nem kell egyedül megcsinálnod. My friends, that's the message. Barátaim, ez az üzenet. We don't have to do it alone. Nem kell egyedül Look megcsinálnod. around. Nézzetek körbe. Forever living products, you see it's A working. Forever Living Products Just működik. look around. You're not alone. Látjátok, nem And you'll vagytok find the egyedül. people you can learn Megtaláljátok. from. Megtaláljátok You'll azokat az find the role embereket, models. akiktől tanulni tudtok, akik And you can példaképek, qualify for the bigger role models, for és the better role még models. nagyobb példaképé válhattok ti is. And maybe you can qualify És to be talán working Na. together with one of the top guys. az egyik top vezetővel fogtok tudni It's a együtt process. dolgozni. Mert benne van egy folyamat, amit végig But we kell surely járni. can all go it. És mindannyiunk előtt ott áll a lehetőség. Now there's a little fairy tale Van egy kis tündérmesém of a religious man. egy vallásos emberről. And this religious man says, I don't need to work so much Hívő azt mondta, nekem nem kell annyit dolgoznom, because God is taking care of me. mert a Jóisten a kezében tart. Ő And he's foglalkozik called velem. Mike. Mike-nak But hívják. he has a friend Van egy barátja, who's working for Forever Living Products. aki viszont az FLP-nek Forever Living Products-nak dolgozik. And this friend says, hey, Ez a barát come to meg my azt mondja, business. gyere, csatlakozz hozzánk. And Mike says, Mike meg azt mondja, is it hard? nehéz? Yeah, no, it's not that hard. Come Nem, on. egyáltalán nem nehéz. And Mike sponsors 2-3 people. Mike 2-3 embert szponzorál, But you know, they quit after 2-3 weeks. 2-3 hét múlva egyébként And he feladják, says, I can't do that. és azt mondják, hogy nem, It's ez too nekem hard nem for megy. me. Egész egyszerűen túl nehéz. His friend says, well, go sponsor more. Barátai azt mondják, hogy a barátja azt mondja, mennyi szponzoráljál még embereket. He says, yeah, but I don't Azt have to mondja, do that. God will take care of Nekem me. nem kezd csinálni, majd a Jóisten úgyis megsegít. And then his friend invites him to Budapest A barátja elhívja Budapestre, to come here. hogy jöjjön el ide. And he looks around Körbenéz, and he says, that's great. és azt mondja, ez csodálatos. And his friend says, well, will you do more now? A barátja azt mondja, akkor hajlandó vagy többre? Oh, no. Nem, No. nem. You see, God will take care of me. A Jóisten úgyis majd And he does gondoskodik róla. nothing.
Ezért semmit sem And he tesz. stays poor. Szegény is marad. And his friend A barátja makes a lot of money, nagyon sok pénzt has a keres. great house, a great family. Fantasztikus lakás, Great ház, life. család, élet. And Mike Mike pedig gets really depressed and finally dies. depresszióba hal meg idővel. And he goes to heaven. De a mennybe jut. And the first thing he does, Az he első talks to dolog God. az néhány szót váltani a jó He says, Istennel. God, Azt why mondta, didn't you take care of me? Istenem, miért nem gondoskodtál rólam? And God said, A jó Isten meg azt mondja, Mike, Mike, I mean, I have given you your friends. oda küldtem neked a barátokat. He introduced you to Forever Aki Living Products. bemutatta neked a Forever Living produktot. I have invited you to Budapest. Elhoztalak Budapestre. I have given you this incredible upline. Hihetetlen felső vonalat adtam a I kezedbe. couldn't possibly do more for Hát you. ennél mi többet tehetnék érted? Remember the first movie session we saw yesterday? Emlékszünk a tegnapi filmre? Whatever you could see from it. Ha már aki amit látott, meg hallott, meg értett belőle. Now, remember what the teacher said, carpe diem, seize the day, Carpe diem, Because ragad we'll meg a all die. napot, a pillanatot. let's make a masterpiece out of our Hogy life. hozzunk létre remek művet az There will életünkből. be problems, Lesznek problémák menet but közben, but the problems are never too big, we are too de a small. problémák soha sem túl nagyok, mi vagyunk túl kicsik. So let's grow. Ezért próbáljunk And felnőni. when a problem comes, És amikor jön a probléma, promise to stand up ígérjük meg, hogy kiállunk, And say, "Oh, kihúzzuk Captain, my magunkat, captain." és azt mondjuk, hogy kapitányom, ó kapitányom. But you see, the school doesn't like the message of the teacher. Az iskola azonban, emlékszünk, nem szerette a tanár üzenetét, They want their kids to have normal jobs. mert az iskola azt szeretné, hogyha minden gyerek hétköznapi lenne. So they fire the teacher. Ezért kirúgják a tanárt. And the director of the school takes filmben. over the class. És az iskola igazgatója jön be az osztályba tanítani. And now the scene we'll see now, the last És scene of most jön the az a movie. rész, az utolsó rész a Holdköltők The fire teacher társaságából, comes back to the class amikor visszatér a kirúgott tanár a terembe, to pick up his personal belongings. hogy összeszedje a személyes And the dolgait. director see how he Az reacts and igazgató, the meg children. lássuk meg, hogyan reagál, illetve a hallgatók hogyan reagálnak. How important is that objective? Mennyire fontos ez a célkitűzés? Question one rates the poem's Az első perfection. kérdés az Question a two rates the vers importance. tökéletességével foglalkozik. A második kérdés a fontosságával. És mi is ezeket a The kérdéseket poem's score for megválaszoltuk, perfection is plotted on the horizontal of a graph. akkor onnantól kezdve a vers nagyságát is meg tudjuk You gotta csinálni. believe me, it's true. I do believe you, Tom. Leave, Mr. Keating. But it wasn't his fault. Sit down, Mr. Higgy el nekem, hogy így volt, nem így volt, nem az volt, az ő hibája You're volt. out of this school. Menjen ki ebből az iskolából. I said leave. Mondtam, hagyja el az épületet. Captain, my captain. Sit down, Mr. Anderson. You hear me? Sit down. Üljön le. Sit down. This is your final warning, Anderson. Utolsó figyelmeztetés. How dare you? Üljön le. You hear me? Hallotta? Oh, Captain, my captain. Kapitányom, ó kapitányom. Mr. Overstreet, I warned you. Sit down. Figyelmeztetem, hogy üljön le. Sit down. Sit down. Üljön All of le. you. I want you seated. Sit down. Leave, Mr. Keating. All of you. Down. I want you seated. Do you hear me? Sit down.
course. Thank you. Please all stand up. Álljunk föl! Please all stand up. Szóval aztán And now is the time to give yourself a most jött el promise. az idő, hogy megígéretet tegyünk magunknak. Please just say your promise loud out. Mondjátok azt, What's your ígérjétek meg. promise? Say it loud. Mondjátok Now. hangosan most, hogy mit ígértek magatoknak. Go ahead. What's your promise? Mit ígértek? Nobody will hear it. Say it in your heart if you want Senki to. nem, but give nem kell, yourself hogy a hallja. promise. Magatoknak tegyetek ígéretet csendben. Please sit. Foglaljatok helyet. I can tell you my promise. Elmondom nektek, hogy én mit ígértem magamnak. I have created a course for 7 years Létrehoztam valamit 7 éven keresztül, through emails, etc. különböző e-mailek, stb. How you in által. 7 years can be financially free. Létrehoztam egy tanfolyamot, hogy And I promise to hogyan inspire lehet 1 million pénzügyileg people to reach their financial függetlenné freedom. lenni. 1 millió embert. Megígértem magamnak, hogy 1 millió embert fogok hozzájutatni ez a tudáshoz. But my promise is not important, it's just an example. Your Az én promise példám lényegtelen, csak példaértékű, a tiétek a lényeg, It's amit your ti life. ígértek, mert a ti életetekről My van szó. friends, stand up for your dreams. Barátaim, álljatok ki az Look for the pot, álmaitokért. not for the glass. Keressétek az üveget Never, és ne a never give poharat. up. Soha ne adjátok fel. Be the best you can be. Legyetek, hozzátok ki a legtöbbet Make magatokból. your life a masterpiece. Legyen az életetek egy remek mű. Make your life a masterpiece and the life of others Az életetek és másoké, inspiring. akiket inspiráltok. I see you all at the top. Látom, fönn találkozunk a csúcson. Thank you very much for having me here. All the Köszönöm. best. Thank you.